gradonačelnika Laslo Kiraja i predsjednika biranog tela lokalne samouprave, oca Svetomira Miličića, predsjednika samouprava, rukovodioca civilnih organizacija i sve prisutne. Više decenija je tradicija da se organizuje kulturni program na prvi dan Božića, koji je postao u toku vremena i samostalno veče kulturnog udruženja Banat. U nizu ranijih programa su bili predstavljeni božićni običaji na različitim načinama i svaki put su se predstavljali i mališani i đaci naše obrazovne institucije. U proteklih nekoliko godina, sa porastom dece u zabavištu i školi, došli smo do radosne situacije da u sklopu folklorne sekcije Banat funkcioniše 6 grupa, posebno po naraštaju. Kako to funkcioniše i kakva je saradnja među grupama, imat ćete prilike da se sami uverite u toku programa. Pored folklora daje se poseban naglasak i na vaspitanje muzičkog podmlatka, što će nam najbolje prikazati mladi talenti Ruven Friedman i Adam Kosnovski. Primarno funkcioniše kao treća sekcija udruženja radionica ručnih radinosti, koja dosta čini na očuvanju narodnih običaja i starih zanata. U prvom delu večerašnjeg programa predstavit će vam se mališani, đaci i mlađi uzrasti udruženja sa igrama iz okolina Bruslika, srpskim igrama iz okoline Levča, Banata i Kosova. Primite ih srdačno. Jó estét kívánunk! Szeretettel köszöntjük a kedves nézőket, külön köszöntjük Király László polgármester urat és a megjelent képviselőtestület tagjait, külön köszöntjük Milicsics Svetomir tisztelendő urat, megjelent önkormányzatok és civil testület vezetőit. Több évtizedes tradíció már, hogy karácsony első napján ünnepi műsort szervezünk, ami az idő során átalakult a Bánát Egyesület önálló estjévé is. Az elmúlt időszakban különböző formákban bemutatva karácsonyi népszokásokat, a műsorban részt vettek az óvodások és a szerbiskola tanulói. Az elmúlt pár év gyermekszámnövekedése egy örömteli új helyzetet hozott, miszerint korosztályonként tudtunk indítani önálló csoportokat. Így a Bánát Egyesület folklór szekciója 6 csoporttal működik. A mai műsor koncepciója, hogy bemutassuk, hogyan is működnek és dolgoznak együtt a korosztályok. Természetesen a néptánc mellett különös figyelmet fordítunk a népzene utánpótlás nevelésre is, amiből ízelítőt mutat Friedman Ruven és Kosnovski Ádám utánpótlás reménységeink. Emellett az Egyesület harmadik szekciójaként kiemelkedő munkát végez a kézműves műhely, a hagyományok és mesterségek terén is. A ma esti műsor első részében bemutatkoznak az óvodások, iskolások és az utánpótlás csoport. Először Brusznik környéki táncokat láthatunk. Az óvodások helyi szertáncokat mutatnak be, majd az iskolás utánpótlás csoportok mutatnak be szerbiai és koszovói levács és bánáti táncokat. Jó szórakozást kívánunk!
Bye.
drugom delu programa prikazat će nam se gosti koji toliko i nisu gosti, već su prijatelji, omladinci koji niz godina sarađuju sa našim omladincima. Od te saradnje, drugarske veze, je postala fuzija pod imenom Banalin, sa kojima se ispunjava saradnja u folklornim kampovima i raznim nastupima i druženjima. Ovog puta ansambl Ruzmarin odigraće igre Vlapova, zatim će orkestar Banat odsvirati srpske melodije, a potom mladi odrasli odigraće igre iz Gnjilana. Primite ih srdačno. A második részben bemutatkozik egy vendégtáncegyüttes, aki nem is annyira vendég, hiszen az elmúlt időszakban egy példaértékű együttműködés alakult ki a Bánát és a Rozmarin fiataljai között. Az együttműködésen túl egy komoly baráti kapcsolat eredményeként jött létre egy fúzió Banarin névvel. Ez az együttműködés évek óta táborokban és különböző fellépéseken teljesedik ki. A Rozmarin táncegyüttes Vlapovo környéki táncokat mutatnak be, majd a Bánát zenekar szerb dallamokat, végül a fiatal felnőttek Gnjilane környéki táncokkal zárják az estét. Fogadják őket szeretettel!
Hristos se rodi. Dobro večer svima. Poštovani gradonačelniče, poslanici, predsjednici samouprava, dragi gosti. Dozvolite da se u prvom redu zahvalim lokalnoj samoupravi na i ovogodišnjem iznenađenju i što će nas opet i ove godine počastiti, a vidjet ćete i sami kad izađete iz sale, u toku programa se postavila jedna postavka slika iz prethodnih perioda. Zahvaljujem se gradonačelniku koji nas je to iznenadio, ja nisam znao. Zahvaljujem se Sveopskom domu, naravno, koji nam je ove godine obezbedio salu i u toku nedelje nekoliko proba. Komunalnom preduzeću Sela Deske koje nam uvijek izlazi u susret. Radionici koje je veći deo nošnje izradila u toku prethodnih godina. Naravno vaspitači koji su spremili decu. I naravno Perici Dunaji koji evo sami se uveravate da hvala Bogu, u proteklom periodu se već osamostalio i eto, nastavlja onaj rad koji su naši preci započeli i sami ste se uverili sa kojim kvalitetom. Velika zahvalnost naravno i roditeljima, dejkama, bakama koji su isto tako učesnici i njihov trud je neizbežan. Ulaganje u prethodnom periodu su urodili plodom. Evo rezultata. Nismo imali većih nastupa, putovanja u prethodnom periodu, ali je vredelo, jer opet kažem, evo nam rezultata. Jedna ozbiljna zajednica sa ozbiljnim ciljevima i izazovima. Budućnost zajednice živi u ciljevima ovih mladih. Mladi se inspirišu od zajednice, pa grade ciljeve koji ciljevi oživljavaju saradnju između generacija koje ste sami vidjeli ovoj večeri. To je bio neki princip mladog entuzijaziste koji je sastavio ovaj program. A u isto vrijeme i sve nas inspiriše, zato svi daju na svoj način svoje vrijednosti u ovaj rad. A koji su rezultati? Pa rezultati su najstarije i najtrofejnije društvo u regiji i u dijaspori. I siguran sam i uveren da je najkompleksniji rad u našoj zajednici, ako ne i u cijeloj dijaspori, ali u našoj Mađarskoj sigurno. Velika je to odgovornost, naprotiv manjim i većim problemima, još uvijek su najznačajnije prave vrijednosti. Uvijek će biti oni koji drugačije misle, ali ispravan rad i put dovodi rezultate. Primjerna je saradnja između crkve, obrazovnih institucija i kulturnog udruženja. Ovo je jedan zajednički rad u kojem svi učestvujemo, kao mi, tako i vi. Zato pripada zahvalnost svima vama i ja se nadam da ćemo još dugih godina zajedno slaviti ovako božićne praznike. Srećan Božić i Nova godina. Na kraju dozvolite mi još, na ulazu ste verovatno vidjeli izložene slike mlade dame Mirjane Šević, koja se od svoje 4. godine interesuje za likovnu kulturu i ona je član naše zajednice. I eto, dala nam je mogućnost da izložimo njene radove. Ona je preko 100 slika izradila i par komada smo izložili da se i sami uverite u njenom radu. Ja bih sad molio da se ona pojavi na bini, predam jedan mali poklončak. Tisztelt polgármester, képviselőtestület tagok, önkormányzatok elnökei, civil szervezet vezetői, kedves szülők. Engedjék meg, hogy először is megköszönjem Tesz község önkormányzatának, polgármester úrnak idén is. Az első része már annyira nem meglepetés, mert lassan megszokjuk, hogy megajándékoznak bennünket egy kis frissítővel. Viszont az a képkiállítás, ami kikerült és majd látni fognak, az majd egy meglepetés lesz mindnyájunk számára. Ezt azért kell elmondanom, mert így legalább megköszönöm. Amúgy, ha mindenki meglepődik és kimegy, akkor nem tudom megköszönni. Úgyhogy köszönjük ezt a meglepetést.
Természetesen a faluháznak rendelkezésünkre bocsátották a héten a próbák idejére is, meg most a műsorra is a termet. A Kft. Dolgozóinak, akik mindig velünk vannak és segítik a munkánkat. A műhely, kézműves műhelynek, akik a népviselet nagy részét ugye megalkották. A felkészítőknek, természetesen óvónéniknek, és hát Petinek, aki most már önök is megtapasztalták, hogy teljes erővel, teljes önállósággal, saját koncepcióval, és mi nagyon büszkék vagyunk, és elégedettek azzal, hogy legalább ez a része már biztosan áll az Egyesület 3 szekciója közül, és egy komoly eredményességgel folyik a munka. Természetesen köszönet a szülőknek, a nagyszülőknek, mert az ő hozzáállásuk is szükséges ahhoz, hogy működjünk. Az elmúlt időszak befektetése ím az eredmény. Igaz, hogy kevesebbet utaztunk, nem voltak nagyobb turnék, de megérte, mert hát megint csak mondom, itt az eredmény. Egy komoly közösség, komoly célokkal és új kihívásokkal. Fontos az utánpótlás és fontos az alternatíva. A közösség ereje a fiatalok céljaiban él. A fiatalok a közösségből merítve célokat építenek fel, ezek a célok életben tartják a generációk közötti együttműködést. Mindannyiunkat inspirálnak, és ezért mindenki a maga módján hozzáteszi a saját értékét. És mik az eredmények? Az eredmények a diaszpora és a régió legidősebb és legdíjazottabb egyesülete. És a legkomplexebb működéssel a háta mögött. Természetesen ez nagy felelősség, de a kisebb-nagyobb problémák ellenére még mindig a szép és értékmentő dolgok a mérvadók. Mindig lesznek, akik másképp gondolják, de a kitűzött egyenes célok munkának mindig megjön az eredménye. Példaértékű az együttműködés az egyházzal, az oktatási intézményekkel és természetesen a kulturális élettel. Ez egy közös munka, amiben mindenki részt vesz, ezért köszönet jár mindannyiunknak, önöknek, nekünk, és kívánom, hogy még sokáig ünnepeljünk így együtt sok-sok karácsonyt. A végére pedig engedjék meg, hogy bemutassam Sévik Mirjanát, aki Egyesületünk tagja, és 4 éves kora óta érdeklődik a rajzolás, a festészet iránt, és hát kint az előtérben majd megtekinthetik az ő rajzait. Én az előbb szólítottam, bíztam benne, hogy itt van. Köszönöm. Én megköszönöm a résztvevőknek a műsort, önöknek a figyelmet, még egyszer kellemes ünnepeket, és mindenkinek nagyon szép és boldog új évet kívánok. Dobro večer, srećan Božić, Hristos se rodi. Samo kratko, da ne produžim, tako da brzo ću na mađarskom jeziku. Ugye magyarul mondanám, csak el gyorsan, nem húznám az időt, már biztosan elfáradtak. Úgyhogy én olvastam egy tanulmányt nemrég a japán társadalomról, és ott közösség alapú nevelés van, illetve társadalom, és nagyon érdekes volt számomra, most ezt nem minden végig, de ugye ebből vezették le, hogy ugye mennyi mindent csinálnak jobban, illetve mennyi mindennel így haladnak előrébb társadalmi szinten. És el szeretném azt kapcsolni, hogy nálunk is nem csak rajtam múlnak a dolgok, hanem nekem is vannak háttérben embereim, akik segítik a munkámat. Első van a nagy csoport között, de azért már nyílnak a virágok az utánpótlásban, illetve már a 3.-4. osztályban is, akik már látom, hogy sokat fognak nekem segíteni. Engedjék meg, hogy kiemeljek pár embert, akik segítettek nekem az utóbbi időben, úgyhogy felsorolnám a neveiket, szeretném, ha előre jönnének, és kérnék nekik majd egy nagy tapsot, hogy motiváljuk őket, hogy továbbra is legyen erre energiájuk.
Csúcs Tamás, Karsai Emőke, Szepik Zoltán, Szabó Judit, Kis Hanna, Kosznyszki Ádám, Dr. Marina, Szél Hanni. Még kiegészíteném, bár itt sok mindent csinálnak, hogy mellett a Gulyás Gergő és Dorgát segítettek nekem a táborok előtt sok mindenben felkészülni. Jó, úgyhogy szerettem őket, még eddig én nem tettem ilyet. Korábban mindig Krisztifor mondta, hogy még ő beszél, aztán én még egyre csöndben vagyok. Most én is úgy érzem, hogy kicsit szeretnék most megszólalni, hogy pont miattuk, hogy azért nem csak rajta múlik, és igyekszünk egy ilyen közösség alapú kis egyesületet építeni. És ehhez még hozzátenném azt, elnézést a nagy kavarodásra nem hoztam magammal. Nagyapám, aki pap volt, és eléggé elismert a közösségünkben. Tőle szerettem volna idézni egyet, de a kavarodásban itt a könyvet hirtelen nem találtam, úgyhogy nem tudok pontosan idézni, de ott a kapcsolatépítésre nagyon nagy hangsúlyt fektetett, illetve azt mondta, hogy nagyon fontos az emberekkel való kapcsolat a néppel, és ezt ő élete végéig így is gondolta és így is cselekedett. Igyekszem őt majd utolérni, csak én ugye a kultúra, illetve a folklór szintjén. Úgyhogy én ehhez kapcsolatban nagyon szeretném megköszönni a sok-sok szülőnek és úgymond, aki közvetve vagy közvetlenül hozzátesz ehhez az egészhez, mert nagyon sok-sok embertől kapok segítséget, és tényleg nagyon hálás vagyok érte, köszönöm a türelmüket, és csak így tovább nekik is, építsük ezt az egyesületet, és segítsük őket, hogy tudják folytatni majd a munkánkat. És a kapcsolattartáshoz annyit tennék hozzá, hogy ha bármi úgymond szeretne bárki megosztani velem, nyugodtan megtenni. Tudom, hogy már kicsit kevesebb időm van így a sok csoport mellett, de szívesen fogadok bármilyen hozzáadott értéket, úgyhogy bárki, ha úgy érzi, vagy szeretne tenni, vagy úgy érzi, hogy tehet ezért, hogy jobban menjenek a dolgok, akár a közösségünkből, akár kívülről, várom sok szeretettel, és kérnék neki védőtapsot. Köszönöm. Kedves elnök úr, tisztelt atya, kedves gyerekek, kedves nagyobb táncosok, tisztelt vendégek, kedves barátaink! Először is engedjék meg, hogy nagyon nagy szeretettel kívánjak képviselőtestületünk, intézményeink dolgozói, de azt hiszem, hogy minden olyan Deszki nevében, aki 2 héttel ezelőtt ünnepelt, önöknek, most ünneplőknek nagyon boldog karácsonyt. Tegnap egy barátom jelezte, hogy eljönnének ma délután hozzánk, mondtam, hogy nem jó, mert elfoglaltságunk van, programon veszünk részt, és csodálkozott, hogy karácsonykor föllépés. Mi ugye advent vasárnapon ünnepelünk, aztán pedig a családba. Itt pedig egy ilyen parád és föllépéssel elmagyaráztam neki, hogy az itteni szerbeknek, és azt gondolom, hogy minden egyes olyan nemzetiségnek, akik kis közösségben élnek a hazájuktól távol, egészen mást és sokkal többet is jelent egyben a karácsony. Jelenti azt, hogy egy picit számot adjanak arról, hogy mit tanultak egész évben. Ennek gyönyörködhetünk és ennek tapsolhattunk ma nagyon sokan. Lehetőségük van arra, hogy hazahívják azokat, akik eltávoztak innen, elköltöztek, máshol élnek, és bár lehetne azt mondani, hogy ez nem nagy dolog, hiszen jönnek maguktól, de ez nem igaz. Akkor jön haza valaki, és akkor vágyik vissza, ha van miért hazavágyni, egy olyan közösséget látni, ahol van mit megérinteni, és van, ami megérinti őket. Nagyon nagy büszkeséggel mondhatjuk, hogy, és talán látták is mindannyian, hogy igen, itt van. Csodás eredményeket értek el, és olyan díjakat kaptak, akár csak az elmúlt 1 évben is, amire nem csak a szerb közösség, de egész Deszk minden egyes lakója, és én magam is nagyon-nagyon büszke vagyok. Gratulálok ehhez, és köszönöm is. Van még egy
egy lehetőség, és egy csodálatos felelősségük is egyben, ilyenkor karácsonykor, megemlékezni azokról, akik már nincsenek itt. Nagyon-nagyon sokan távoztak el közülünk, ahogy szép lassan elkezdett fogyni ez a kis közösség, még akkor is, hogyha az egyik legerősebb szerközösség az országban. Képeket nézegettem az elmúlt napokban, és egy picit én is számot vetettem azokkal, akikkel már nem tudunk találkozni. Csodálatos emberek, akik fontosak voltak ennek a közösségnek, és akiknek fontos volt ez a közösség. A teljesség nélkül eszembe jutott Jurica és Velmir tanár úr, Béla néni, Éva néni. Eszembe jutott Márkó bácsi. A fia Andris, Raduska, Tomó. És ahogy szétnéztem az előbb itt a színpadon, az első sorokban és följebb is rengeteg olyan arcot láttam, akik szülei, nagyszülei, testvérek már nincsenek itt. Vannak, akik az előreadott életkoruk miatt hagyták itt a családot és a közösséget, és vannak olyanok, akik tragikusan, idejekorán és megmagyarázhatatlanul hagytak itt bennünket. Azt mondtam, hogy lehetőség és csodálatos felelősség. Igen, megemlékezni róluk. Minden egyes alkalommal, amikor ez a csodálatos csapat összegyűlik, én azt kérem, hogy beszéljetek róluk. Mondjátok el a neveiket. És ha beszéltek róluk, akkor ne azt mondjátok, hogy milyen sokat értek és hogy haltak meg, hanem hogy éltek. Azt, hogy éltek és hogy mennyire fontos volt akár a zeneszerszámokat pengetve, azon játszva, akár a harmonikán játszva, akár támogatva a közösséget, vagy akár csak egyszerűen itt léve és együtt lélegezze velük, hogy együtt érezzenek veletek. Én azt kérem mindenkitől, hogy ezt a lehetőséget ragadjátok meg, és minden egyes karácsonykor, minden egyes ünnepen adjatok ennek hangot, mert ők a gyökereitek. Hajszálgyökerek, amik összekötnek a múlttal, és erős gyökerek, amik a jövőbe fognak vezetni. Egy picit ezen elindulva, és ugyan Krisztifor elmondta az előbb, hogy én amíg nem véletlenül nézegettem képeket, azt mondják, hogy karácsonykor szívből kell együtt érezni és együtt lenni, és ajándékot illik adni. Nem tekintem én sem már ajándéknak azt a kis vendéglátást, amit képviselő társaim, és természetesen Krisztiforral is gazdaként itt majd mindenkit látunk szeretettel, viszont én készültem egy picit ezekből a képekből, itt a műsor elején kiszöktem és készítettem egy kis kiállítást. Volt, aki azt mondta, hogy nem fogják nézni, úgyse foglalkoznak vele. Hát aki kint volt, mindenki csüngött rajtuk. Fogadják ezt nagyon nagy szeretettel. 2015-től vannak ugyan, vannak, akik már nincsenek közöttünk, és vannak, akik pedig nagyon megváltoztak, úgy, mint ahogy én is, és önök is. Fogadják szeretettel, nagyon boldog, békés karácsonyt mindenkinek. Krisztus szerelem! Ugye a könyvem, amit kerestem, abból volt a jegyzet. Jó, egy nagyon fontos dolog, itt ahogy kimondtam, hogy köszönöm, és Sádra, de egyben eszembe jutott, hogy kimaradt, pedig nem szabad lett volna. Úgy gondolom, hogy csapatom, illetve a Bánát, főleg a nagy csoportja attól, ami, mert nagyon sokat kapott egy másik együttestől, aki ma vendégünk volt. Népviseleteket is köszönhetünk ma nekik a színpadon, úgyhogy szeretném őket kiemelni a Rozmarénk Együttes Budakalászról, hogy külön még egy nagy tapsot, és a nővéremnek Zoricának.